Sziasztok! Ahogy ígértük, megnézzük, hogy melyik bírja jobban a kalapácsos tesztünket. Ne is húzzuk az időt, csapjunk rá elsőként a kínai verzióra. Jó, hát mondjuk erre nem számítottam, ennyire szétfröccsen, tökéletes. Mármint az eredmény. Összeszedem a darabokat. Pedig nem csaptam rá nagyot, megmondom őszintén. Ilyen kis kellemeset. De egész meglepő lett a szétrepülés. Na és akkor most nézzük meg az eredetit. Hogy az hogy muzsikál egy ilyen csapásra. Ő az gyári. Hát, és ez még egybe van az első csapás, jön a második csapás, a harmadik. Gyertek, srácok! Egész nap lehetne ütögetni. Na, látjátok? Ausztrália, ócska kínai. Ennyit is ér. Amúgy szerintem a fém pont ugyanilyen rajta, a fémváz, de ezt még bizonyítani fogjuk. Szerintem betesszük egy satúba, aztán felhasználom a csöpsúlyomat, arra meg erőmet, hogy összehajtsam nektek. Na, nézzük meg közelről, hogy mit okoztunk rajta. Hát, karcokat. De semmi baja nincs a kéznek. Ott, amit láttok csíkot, az valami öntési hiba, az ott semmi, tehát nincs eltőre, vagy valami. Remélem ezek után nem akartok kínait vásárolni. Eddig se tanácsolt. Csak a Barkbuster. Eredeti Barkbusters kézvédőért keressétek az ADV Gurut, a hivatalos magyarországi forgalmazót.